A másik nemmel való azonosulás vagy annak gondolata az embert mindig is végigkísérte a történelem során. A modern olimpiai játékok során számos alkalommal fordult elő, hogy sportoló hölgyek esetében megállapították, hogy biológiai tulajdonságaik alapján nem jogosultak ahhoz, hogy a saját nemük kategóriájában versenyezhessenek. Ennek fő oka abban rejlik, hogy az emberiség mindössze töredékénél előfordulhat nemi fejlődési rendellenesség, amit angol megnevezése után DSD-nek is neveznek. Ennek a jelenségnek számos fajtája van, és mind hatással van az érintett egyén külső és belső nemi szerveire már a születésétől fogva. Általánosan a DSD-vel rendelkező személy rendelkezik X és Y kromoszómával, ami alapján még feltételezni is lehetne róla, hogy az illető eredetileg férfinak született, ugyanakkor egy DSD-s személy könnyen rendelkezhet mindkét nemi szervi adottságaival, és a férfiakra jellemző tesztoszteron szinttel, nagyobb izomtömeggel és más egyéb fizikai tulajdonságokkal. A DSD-s személyek többségét ezért is nevezik interszexuálisnak, vagyis biológiai eredetét figyelembe véve nem tekinthető férfinak, de még nőnek sem. Az adott személy maga döntheti el, hogy melyik nemhez kíván tartozni. Az olimpiai játékok történelmében először 1932-ben figyeltek fel arra a Los Angeles-i olimpián, hogy egyes női versenyzők kifogásolható fizikai adottságokkal körözik le ellenfeleiket. A sporttörténészek utólag derítették ki, hogy 7 női versenyző, akik még medált is nyertek, ők tényleg interszexuálisak voltak. Az évek során a számuk folyamatosan nőtt, különösen az atlétikai versenyszámokban. Az 1930-as években az olimpiai játékok szellemiségének megőrzése érdekében a nézők, a szurkolók felháborodásának csökkentése érdekében igyekezték redukálni annak esélyét, hogy bárki nőnek kiadva magát vegyen részt a játékokon. Ezek az indulatok, amik gyanakvást ébresztettek, különösen felerősítették az olimpiai játékok körül már a 19. század második felétől jelen levő homofóbiát. A botrányos kezdet. Egy csehszlovák versenyzővel kezdődött a dagadó botrány, aki Zdena Kubková néven született 1913. december 8-án. 8 testvére volt, és mivel férfi nemi szervek nélkül született, lánynak gondolták és úgy is nevelték fel. A család Brnóba költözött, és Zdena elkezdett hódolni nagy szenvedélyének, az atlétikának. 1934-ben 5 nemzeti címet is elnyert, majd még abban az évben a női világbajnokságon 800 méteres távfutásban világrekordot döntött, majd távolugrásban a 3. helyezést ért el, így is felállítva ezzel egy hazai rekordot. 1935-ben leírta a naplójában, hogy annak ellenére, hogy lánynak nevelték, ő sokkal inkább látja és érzi magán, hogy férfi. Zdena bejelentette ezt nyilvánosan is, és egyúttal jelezte, hogy visszavonul a sportéletből. Orvosi vizsgálatoknak vetette alá magát, és kiderült, hogy ő egy interszexuális személy, akinek az adottságai egy férfi fizikai tulajdonságait adták neki. A II. Világháború után egy férfi rögbi csapattagja lett, valamennyi női verseny eredményét törölték, és a medáljait is visszavették tőle. Felvette a Zdenek Kubek nevet, és férfiként élte tovább az életét. Az esetének hatására az olimpiai bizottság elnöke előírta, hogy amennyiben egy olimpiai bajnokság során egy versenyzőnél már csak a gyanú is felmerül, hogy ilyen helyzet állhat a háttérben, vessék orvosi vizsgálat alá, mielőtt részt venne a játékokon. Akkoriban a sajtó ezeket a gyanús játékosokat még hermafroditáknak nevezte. Az 1936-os berlini olimpián, ha bár érvényben volt ez az utasítás megkérdőjelezhető nem meghatározására, mégsem került sor annak gyakorlatban történő végrehajtására. A náci csodanő. Dora Ratjen 1918. november 20-án született. Mikor megszületett, szegény gyerekről megállapították, hogy lány. 9 hónaposan vitték orvoshoz, mikor megbetegedett. A házi orvos megvizsgálta a nemi szerveit is, aki különösebben nem foglalkozott azzal, hogy a gyermeket Dórának keresztelték. 10-11 évesen már a lányok közt igencsak kitűnt sporteredményeivel, habár ő tisztában volt azzal, hogy ő biztosan fiú, mégsem mert erről senkivel se beszélni.
Német magasugró volt, aki részt vett az 1936-os berlini olimpián. A 4. helyen végzett. Az olimpián való szereplését követően még 1938-ban az Európai Atlétabajnokságon nyert aranyérmet, ahol világrekordot is döntött. 1939-ben újra megdöntötte a rekordot, de egy riválisa meg volt győződve arról, hogy az az ember, aki megdöntötte a rekordját, nem nő, hanem férfi. Még az ügy nyilvánossága előtt már 1938-ban lebukott a Bécs és Köln között közlekedő vonaton. A kalauz felhívta a rendőrséget, hogy egy nőnek öltözött férfi van a vonaton. A rendőrség leszállíttatta és kihallgatta őt. Ott derült ki, hogy az iratai mind azt igazolják, hogy nő, míg őnek is az volt a meggyőződése, hogy valójában férfi, aki a szüleinek nyomására kellett így élni az életét. A vizsgálat eredményei alapján a szülőknek is be kellett látnia, hogy tévedtek. Ratjen nemi szerve ugyanis minden kétséget kizáróan nem volt egyértelmű jele annak, hogy férfi vagy nő lett volna. De több alaposabb kivizsgálás után megerősítették, hogy férfi, mégpedig egy sajátos nemi szervi elváltozással született. Az eset után felvette a Heinrich Ratjen nevet, és pincérként dolgozott tovább, nélkülözve a sportot. A lengyel legenda. Sztaniszlava Valaszievics lengyel származású olimpikon volt. 1911. április 3-án született, lengyel futó, ugró, dobóatléta volt. 100 méteres rövid távfutásban női világbajnok lett. 1947-ben amerikai állampolgár lett Stella Walsh néven, és rövidesen férjhez ment az amerikai boxolóhoz, Neil Olsonhoz. 1980. december 4-én halt meg egy fegyveres rablás során Clevelandben. A boncolás során derült ki, hogy a testén lévő jegyek és nemi szervek alapján nőre és férfira egyaránt igaz, biológiai tulajdonságokkal rendelkezett. Mivel az ő esete pont az, hogy interszexuális volt, vagyis valójában csak férfi és női biológiai tulajdonságokkal rendelkezett, így az nem dönthető el, hogy biológiailag melyik nemhez tartozik. Ezért a mai napig nem törölték a sport eredményeit, és az érmeit se vették vissza. Az ő esete miatt van az, hogy napjainkban minden sportversenyen meg kell határozni a nemi hovatartozását minden résztvevőnek, és ezt szigorúan ellenőrzik. A rövid táv. Eva Janina Kjobukovska 1946. október 1-én született. Lengyel rövid távfutóként az 1964-es tokiói olimpián egy arany és egy bronzérmet szerzett. Az 1966-os budapesti Európa-bajnokságon 2 arannyal és 1 ezüsttel távozott. Eredményei miatt úgy tartották róla, hogy ő a világ leggyorsabb nője. 1967-ben részt kívánt venni a kijevi női Európa-kupán, aminek a nemi tesztjén kiderült, hogy egy kromoszómájából több van, ami alapján megállapítható, hogy nem nő. Ez ahhoz vezetett, hogy megfosztották minden eddigi sporteredményétől és címétől. Éva védekezni se tudott. A teszt valójában viszont téves adatot közölt. Éva ugyanis tényleg nő volt, csak Bar test pozitív volt, ami a kijevi versenynél használt teszteljárás során hamis eredményt produkált. A Bar test azt jelenti, hogy olyan X-kromoszómái vannak a sportolónőnek, amik inaktívak, így a teszt során nem kimutathatók. A botrány után visszavonult teljesen, és a sajtót már az sem érdekelte, hogy a tévesen tönkretett sportolónő 1968-ban gyermeket szült. Éva olyan szinten beletört a karrierének a romba döntésébe, hogy még egy alkalommal öngyilkosságot is megkísérelt elkövetni. Soha nem kértek tőle bocsánatot. Az ukrán testvérek. Irina és Tamara Press ukrán atléták voltak, az 1930-as évek végén születtek. Róluk az a hír járta, hogy a 26 világrekord, amit felállítottak, erős testalkatuknak és férfi létüknek volt köszönhető. Tamara 1966-ban, Irina 1967-ben a Szovjetunióban megrendezett bajnokságon szerepelt utoljára. Ezután bevezették, hogy a versenyeken nemi meghatározásra irányuló teszten kell átesnie minden versenyzőnek, így ennél jobban nem is időzíthettek volna. Ezért is feltételezték innentől azt, hogy mindketten férfiak vagy pedig interszexuálisak voltak. Egyes szóbeszédek szerint tényleg nők voltak, de férfi hormonokkal szurkálták őket, hogy erősek legyenek. A rossz nyelvek presszfivéreknek nevezték őket, a mai napig nem tudni, hogy igazak voltak-e a feltételezések. A téli forduló.
Erika Schinegger 1948-ban született. 1966-ban nyert aranyérmet a sívilágbajnokságon Chilében. Az azt követő nemi vizsgálaton derült ki, mikor indulni akart az 1968-as téli olimpián, hogy XY kromoszómával és belső férfi nemi szervvel rendelkezik, ezért kizárták a versenyből. Erika erről semmit sem tudott korábban, de az orvosi eredményeknek eleget téve úgy döntött, hogy ami van, azt felvállalja. Átesett egy operáción, és innentől Erik Schineggerként élte tovább mindennapjait. A derékba tört karrier. Maria José Martínez Patiño 1961-ben született. 1986-ban zárták őt ki a spanyol olimpiai csapatból, mikor egy nemi vizsgálaton kiderült róla, hogy olyan kromoszómákkal rendelkezik, amivel csak a férfiak, de a hormonállománya konkrétan nem reagál a tesztoszteronra, emiatt női ismertetőjegyekkel rendelkezik. Egy orvos meg is védte őt ebben az esetben, Maria viszont elvesztette a férjét, tönkretette a sajtó a magánéletét. Az újabb orvosi megállapításnak köszönhetően a sportoláshoz visszakapta az engedélyét, de nem jutott be 1992-ben az olimpiára. Maria karrierének derékba töréséért az Olimpiai Bizottság nemi vizsgálatát hibáztatja, mely szerinte pontatlan. A befekvés. Edinancy Fernandes da Silva 1976-ban született brazil judoka volt, akiről közismert volt interszexuális tulajdonsága. A pán-amerikai játékokon számos eredményt ért el, azonban teszteredményei nem voltak elegendők ahhoz, hogy indulhasson a nyári olimpián, így az 1990-es évek közepére műtétet hajtatott magán végre, hogy minden tekintetben nőként tarthassák számon. Így 1996-tól 4 olimpiai idényt is végigversenyzett. De ilyen versenyző volt még Erika Coimbra, a brazil röplabdás, aki szintén interszexuálisként egy műtét után lehetett résztvevő a 2000-es és a 2004-es olimpián. Napjainkban a nemi vizsgálat és teszt helyett vagy amellett kromoszómákat és tesztoszteron szintet mérnek a női versenyzőknél, utóbbit különösen az olimpiai játékoknál. Interszexuális versenyzőknek a női kategóriában kötelező tesztoszteron csökkentő készítményeket szedni annak érdekében, hogy kvalifikált résztvevői lehessenek az 5 karikás játékoknak. Számos esetben viszont kivehető, hogy egy tesztoszteron csökkentés még nem fogja elnyomni a női sportolókra általánosan nem jellemző, sokkal nagyobb izomtömeget, és nem csökkenti oly mértékben azt a fizikai erőnlétet és állapotot, ami fölényesebb, sőt kíméletlen előnybe hozhatja azt az interszexuális sportolót, aki mindezen férfiszerű tulajdonságokkal rendelkezik. Mivel nagyon kevés versenyzőt érint ilyen helyzet, ezért minden szituációt egyénenként meg kell vizsgálni ebben a kérdésben a Nemzetközi Olimpiai Bizottságnak, és az esélyegyenlőség és a sportszerűség jegyében egy nehéz döntést kell hozni. Nem egy alkalommal fordult elő, hogy interszexuális versenyző megtagadta a hormonkezelést, a tesztoszteron csökkentést, vagy kizárásuk esetén diszkriminációt, rasszizmust kiáltottak. Ilyen esetekben a sportolót azonnal kizárták a versenyből, és a szerzett eredményeit semmisnek tekintették.